Sziasztok! Egy újabb különleges drónos munkanap, remélem, hogy hallatok belőle bármit is, mert hogy most éppen a Győr rallin vagyunk az Agrasszal, méghozzá azért, hogy mobil internetet csináljunk a Telekommal közösen az erdő közepén, hogy tudjanak livestreamelni, mert amúgy itt csak egy van, ha nem tudom, hogy tudjátok-e, amikor csak egy kis ebetűt írsz, szóval egy üzenetet sem lehet küldeni. Szóval az Agraszra felraktunk gyakorlatilag egy mobil mini adótornyot, és most itt gyakorlatilag 50 méterrel lebegünk vele folyamatosan, megy az agregátor, töltjük, mintha permeteznénk, csak nem permetezünk, hanem mobiltornyot viszünk. Nézzétek meg, hogy mi lett ebből a projektből, illetve írjátok meg, hogy mit gondoltok, izgalmasak az ilyen dolgok, csinálják még erről videót? Tudjátok, nyomjátok meg a kis csengőt, és most már hype-olni is lehet a videókat. Na nézzétek meg, hogy repült az Agrasz a toronnyal.